Még csak annyit, Vécsey Károly, akiről mindjárt hallanak, egyike a 13 aradi vértanúnak. Korhű ruházatba öltözött huszárok vonultak a vécsei kúriához, ahol a szabadságharc dicső tábornoka, Vécsey Károly egykoron élete első évtizedeig töltötte. A Vécsey család nemes arányú, harmonikus megjelenésű egykori otthonát utolsó sarjuk, Vécsey Karolina az egyháznak ajándékozta, majd 1983-ban a községi tanács visszavásárolta, és jelentős költséggel felújítva könyvtárat alakított ki benne. Az épület egyik helyiségében emlékszobát rendeztek be. Ameddig Magyarország él, minden becsületes ember tisztelettel fogja emlegetni önt, mint a legnemesebb hazaszeretetnek és férfias erőnek magasztos példáját, írta egyik levelében Kossuth Lajos vécsei tábornoknak. A nagy előd emlékének ápolása jegyében a Vécsey kastélyban kialakított könyvtárat és emlékszobát ma délután Köpeci Béla művelődési miniszter avatta fel. Petőfi kortársa, gróf Vécsey Károly töltötte gyermekéveit Solton, ebben a felújított könyvtárépületben, melyet szombaton adtak át ünnepélyesen a nagyközség lakóinak. A kúriát gróf Vécsey Karolina hagyta végrendeletében a katolikus egyházra, melytől a Bács-Kiskun megyei vezetés támogatásával 4 évvel ezelőtt vásárolta meg Solt nagyközség tanácsa. A ház egykori neves lakójának, Vécsey Károly honvédtábornoknak kevés fennmaradt személyi tárgya közül itt őrzik kardját, amellyel tüzéreit vezényelte a győztes szolnoki csatában, és amely tanúja volt az aradi vár bevételének. Ameddig Magyarország él, minden becsületes ember tisztelettel fogja emlegetni önt, mint a legnemesebb hazaszeretetnek és férfias erőnek magasztos példáját, írta Vécseynek Kossuth. A megtorlás is megkülönböztetett volt, Vécsey Károlynak végig kellett néznie Aradon 8 akasztásra ítélt tábornoktársa kivégzését. Ha 100-an volnának, az utolsó akkor is Vécsey lenne, jelentette ki állítólag hajnal. Az épület helyreállításának híre a község határán is túljutott, a vécseiek pecsétnyomóját például a szomszédos Dunaegyháza szlovák tájházának gondnoka juttatta el Soltra. Amint egy 8 millió forint értékű felújítási munkák nyomán a nagyközség 27 000 kötetes könyvtára valóban kulturált, a jeles előd emlékéhez méltó környezetben várja az olvasókat.